Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket, Miklós Judit festő művész kiállítását, amit most fogunk megnyitni. Szeretném elmondani, hogy nekem ez nagy öröm, hogy ő elhozta ezt a kiállítást hozzá, hiszen évek óta ismerjük egymást, de még az ő művei nem voltak nálunk kiállítva. És ennek apropóján szeretném, köszönteni őt, hogy itt van nálunk. És akkor én megnyitnám ezt a megnyitót, abban felkérem Vaskó Ágnes költőnőt, hogy mondja saját versét. Az első vers az inkább a Judit lelkéhez szól. Nézd a lelkem! Én nézem a lelkem, nem az a cím. Nézd a kertem! Nézd a kertem, mint a lelkem, virágaim fényen fonva. 70 évem leg a légben, napcsókolta illatokban. Gyermekbölcsös rózsaszirmok lehullnak, ha jő az alkony, majd szép lassan elszáradnak megterített földdamaszton. Nézd a kertem, nézd a lelkem, nincsen benne semmi csalfa, csak az égnek azurkékje, áldott harmad csókos apka. Ajkoszellő kacsintása első táncát tőlem kérte, botladozó lépésemet hajbókolva megdicsérte. Nézd a kertem, nézd a lelkem, rozsdás farkú nekem illeg, gellepál a kerítésen turbékolnak, nem csak díszlet. Sombokornak piros sejme, pókfonából hálót ringat, buksi fejű napra forgó, nyári tónak búcsút ingat. Nézd a kertem, nézd a lelkem, virágaim fényjel fonva, ujjaimra ima simul, tiszta hittel van bevonva. És még hoztam még egy verset, elég sok, a csodálatos szőlős kép, úgyhogy talán ahhoz illik ez a vers. Újbor. Érik a szőlő, hajlik a vesző, száz tündér csóktól szüretre tetsző, napölelt lankán pestül az élet, szorgos a kéz ma munkára égett. Púpos a putton nyög a daráló, tátongó szájú szőlőzabáló, feltűrt a szoknya, libben az alsó, taposó lábat ma sem ér jajszó. Szőlőhé pattan, csurran a vére, szomjas darás száll mézüzülére, nyikorgó présnek szorul a váza, most ma a festő piros lett máza, pocakos hordó friss murcit ringat, gyöngyöző habján új ború pirkat. Köszönjük szépen a szép verset, és most felkérném Szekeres Juliannak festőművészt, hogy méltassa a kiállítást a művésznek. Szeretettel köszöntöm a kedves vendégeket, és külön köszöntöm Juhászné Miklós Judit festőművész. A mi barátságunk 2013 óta töretlen, akkor együtt jártunk a Pest megyei Közművelődési Intézet festőkurzusára. Tanáraink voltak Bárványos Uga Munkácsi díjas grafikus és Fiók László festőművész. Mind a ketten tagjai vagyunk az Országos Képző és Iparművészeti Társaságnak, és Judit tagja a Dánia Alkotó Közösségnek is. Judit Pilisen született, itt töltötte gyermekéveit, már akkor nagyon szépen rajzolt, de festőálmait a szülei nem tartották komoly megélhetési forrásnak. 14 évesen kezdett dolgozni, majd később tanulni. Tanulás után jött a család, és másfelé terelődött az élet. De nem adta fel a festészet szeretetét, így mindig igyekezett képezni magát. Nyugdíjba vonulása után lehetősége nyílt eljárni alkotótáborokba, festőversenyekre, festőkurzusokra, tanárai voltak Sáska Tibor festőművész és Lichtenwaller Zoltán festőművész. Több egyéni és számos csoportos kiállításon vett részt. 2015-ben a Metró kocsikban voltak láthatók a képei, és a Párizsi udvar miniatúr kiállítását is Judit képeivel reklámozták a televízióban. Pillanatképek a festészetemből címmel mutatja munkáit ezen a kiállításon. Ez a válogatás, mellyel betekintést enged számunkra élete boldog és szomorú perceibe.
A festő minden képében, minden képe, a lelkébe egy kis darabkáját nyújtja át a nézőnek. Vincent van Gogh ezt mondta a festészetről. Az érzelmek még olyan erősek, hogy anélkül dolgozom, hogy tudnám, hogy a vonások jönnek, mint a beszéd. Elnézést kérek, néha elérzékenyülök. Képein a precíz, pontos látvány, törékeny felismerése és annak érzékeny visszaadása gyönyörködtet minket. Juditnak sokféle festménye látható ezen a kiállításon, a virágcsemmélet, a portré, a tájkép. A technikái is különbözőek, akril, pasztel és akvarell. Képei bensőséges hangulatot árasztanak, olyan, mintha mi is ott lennénk és átélnénk azt az érzést, amit ő közvetít felénk. Ha megnézzük Judit képeit, akkor megértjük Van Gogh szavait. A természet a valóság, az igazság. De egész jelentősége, értelme, jellegzetessége csak annyi, amennyit a művész kiemel, és kifejezésre juttat belőle. Élvezzük hát, amit nekünk Judit kiemelt, és látványként nyújtott át. Ezzel a kiállítást megnyitom, érezzék jól magukat, és köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen! Hát még a kiállítást azért még nem nyitjuk meg, jó? Mert még Ágnes hozott még két verset, amit szeretném, hogyha mondaná nekünk. És utána megkérem Juditot, hogy Ágnes után néhány gondolatot is szóljál hozzánk, jó? Köszönöm! Emlékkép. Lásznam szűzi fehérségén, ha dolgozik ecsetem. Bíborbársony redők alá festi múltam és jelenem. Mezitlábas gyermekkorom, homokszemcsés csillogás. Csipkebogyó izzó arca, tiszta lelkű ragyogás. Lila ruhás violától elloptam a színeket, szerén lelkű ibolyától a megbújó kékeket. Rózsaszín köt száll a légben, szerelem lett mámora, elnyílt rózsák szirma hullik, rózsaszín az útbora. Ólomszínű borús égnek, hamu szürke könnye hull, rőt hajú ősz ezüst szála, ecsetemen meglapul. Régi emlék, régi illat, teljes kávécseppjei, drap színével vásznam dísze, az alkotás mesteri. Régi emlék, régi csipke, szakadnak a láncszemek, ecsetem is meg-megremeg, hegyjé nőnek a hegek. Lelkem bátor pillangói megpihennek vállamon, majd egy édes búcsúcsokkal szántalnak a vásznamon. Véged jöhet, múlttől elő. Takaros kis ház volt 60 éve, vakintott az oltott mészkötényen. Fal tövében sárga léros pócik kérkedett, hogy fénnyel takaródzik, s a húsvétra fakult piros abja, szorgos kézmeszelte csinos abra. Tündértánctól ragyogott az ablak, horgolt függöny rojtjai csillantak, s mikor jött a csendes léptű éjjel, menny volt mesélt ezer csillagképpel. Takaros kis ház volt 60 éve, aranynát font süveget fejére, jó anyaként védte télen-nyáron, búskötését tűrve a nátszálon. Bársony moha jelzett, hol van éjszak, s mi vonyogóval lehúztuk játéknak. Mi erős volt en áttető télen, álmában sem lehetett törékeny, zokszó nélkül tartotta hó terhét, mint konyha pricc a ráterített csergét. Takaros kis ház volt 60 éve. Októbertől füstölgő kéménye, a hidegben tőfös grófot játszott, semmit tevőn hátradől spipázott. S ha megenyhült odakint az ortél, nátszálakon könnyezett a hólég, s a szélcsókja cseppenként faragta hideg nyelű üvegkart alakra. S mi nem voltunk egy cseppet se este, levertük a maguktól nem este. Szeretettel köszöntök mindenkit, az itt jelenlevőket. Nagyon szép
ben összegyűltünk, és mindenkinek nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek és megnézték a képeimet, vagyis még folyamatban van, és hát nem tudok, nem vagyok a szavak embere, úgyhogy nem tudok sok mindent mondani. Tulajdonképpen inkább festek, és ezzel mutatom ki az érzéseimet. Úgyhogy mindenki nézze szeretettel. Úgyhogy köszönöm szépen. Köszönöm szépen Robikának, hogy lehetőséget adott, hogy itt is a Szegen is kiállítassak. Köszönöm szépen Julikának a bemutatást, és Áginak pedig a szép verseket. Köszönöm szépen. Már a kiállítást megnyitjuk, meg lehet nézni a gyönyörű képeket, és ott hátul van egy büfé, aztán fogadják szeretettel ezt a kis vendéglátást.